Feeling my way through the darkness. Hello, sziasztok, én Harcos 140. Hello, sziasztok, én Harcos 140 vagyok, és mindjárt... Pilot, páncél. Irompan. Na, gyere. Igen, ugyanis Csomó minden van itt ebben. Ilyen barlangba felekítve. Páncél. Na, barlangot, Ide be is áztam egy ilyen követ. ami tele van furcsa dolgokkal. Most ezt kéne felfedezni. Nem rakunk be fákját, néha, hogy elkezdik komolyan tiszteljen világos lenni az egész. De mint sötét, nagyon furcsa folyik ebbe a bánya, nagyon sok... Ma van! Jaj, megettem. Kéne fákja. Itt a Gyere már. Kéne bocs. Van fákjám. Föl kell venni fire. Szén már De nem elég piros. van. De nekem akadozik a... Nem szokott ennyi vízes is folyam lenni, én csomót találtam ezen a napon. Nincs is semmi. Lagolt biztos. Tegnap is. Tegnap nem. Csak akkor, mikor elkezdtem... Itt van érom, hány? Segítség! Annyira Na, akkor laggol. megölöm. Ja. De Herobrine a Nekem is fejére ez szerem, nem te van. átírtad magadat. Mindjárt sok Herobrine fél szívet levisz. Ne Kész, kézzel hogy üljön be? Menj vissza a chatbe, van még egy külcsákány. Na most komolyan én Azt már nem vissza a tettem. nevedet. Nem vicc. És Most Herobrine le nincs ott a akarnék neve. látni a Netherbe, Mert akkor azok ahhoz player gyémánt kimodell is is kell. Zsédavék is úgy De úgy csinálták. gyémánt, ja, gyémánt. Persze, Gyémánt az csákány, a így értem. nagy láva folyamot, azt leönthetjük Igen. kávéba, aztán majd kibányászol. Ez olyan, mint a Gábor Tóth videójában az ilyen Hát, de keresztények, majd. hogy lőtte, hogy az amikor géfélményét berakta. Videókálom. Mert van Kripci! Ott a vas, bucket, Ezt a tök buzik. olyan. mindjárt Ott is De most mit csinál? Szedd ki a vasat. leöntöm azt a nagy... Robbanj! Ja, nekem puskapor. Én megcsíptem a gyereket. Nem, csinálok én is. Ugye egy szedek, addig Menj, mennyi várjál. vasom van, Csinálok várjál. neked egy vasat. Csinálom, neked gyere egy már vissza. külcsákány. Figyelj, kéne botot szerezni, van 35. Vasat? Mindjárt vissza. Olyan, amit nem is égettem. Kéne például. mondom fákja, várjál, visszamegyek. Jó, Ilyen elég lesz egy esetben nem focsákány lehet akkor. játszani. Nem, azzal nem lehet kiszedni kell. Tudom. Nem hülyézzé. Én vagyok a Kéne pró. nekem fákja, várjál. Nagyon Szekem volt hülyézni. hülyézni. Hogy volt már szed? Hallod, keres már nekem. Milyen szöket? Keres már nekem botot, várjál. szerez. Állások követ. Én most leöntöm a lábat. Egy csoki. Az mi? Hát de meg nincs gyémánt csákányom sem. Most mit akarsz még lába fölni? Na minden. Neki sincs. Na, Itt az kiásom a fát. Van. külcsákány. Most bajta. Hova kell dobni? Ez a gyorsabban. Kukú, vedd egy más föl, ott van lent. Tehát nem látod, hogy lebeg? Forog, mint egy állat. Forog. Azért kell. Ott van, az de jó volt. Az enyém. Az bőséges. Az enyém. És az enyém. Várjál. Osztozkodunk, nyugi, még 3 Most vasról mentek a csinálunk, nem mencébe. tudom hány botot. Mit Mondjuk legyen csinálsz? először. Egy. Hát legyen mondjuk De most te most mit csinálsz? 36. Tépézz már vissza. Megcsináljuk az egészet fákjának. Ó, 64, jó van. Ez jó. Ahogy látjátok, Ott is kell visszaél. nekem, meg ezt is eldobok. Visszaél az adminggal. Na most le. Jó, gyere ide föl. Tényleg most le akarod önteni azt az egészet? Ennyi, Nem nem kéne. kéne. Van kajád? Ja, van bent a Nem lehet csaszban. mondani. Ásféljelkom. Ki szereti a földet? Ezt is leöntöm. Zabálj. Én. Zabáljunk. Itt nincs Enderman. Egy hülye víznél van. Ja, itt van kiítva, jó. Endermanen kívül. 46 krumpli. Gyere már. Nem kell ez. Ilyet csak Ezt itt lakom. hagyom. Nem kell veszed. Ezt is Azért itt a- hagyom. Puskaport is itt hagyom, ezt is. De én is vettem már videót, csak akkor nem Fákjából lagoltam. Azért lagolsz, mint mindegyikkel. töltött fel YouTube-ra. Az előző videóban is mutatta. 3 vasat azt majd Ám, kiégetem a abban. fával, várjál. Hú, azt szülős. Na, most már használtam a karkoát. Vagy karkoát? Fölmegyünk itt a vízesésen. Majd már is jobban vagyunk. Mindjárt És köszönjük visszajövök. krumplit. Csak.
Akkor Fölmegyek ott a vasért. Utálatos lag. Miért kell laggolni, ha ennyire YouTube feltöltő? Mi az, hogy Katyű? tudom. Nem jó, Nem gép használtam a kardom. Jöjj ide. Ez mikor is volt ma, várjál? Ez 1000 éve. Miért neked nincs számítógéped, csak laptopod? Kb. Lehet látni majd, hogy kijártunk már a bánya. Jó bánya, úgy látom. Laptopon Vasbánya. laggolzom. Vagy vasbarlang. Vasbar. 6 magos processzor, basz. Tudod, hány gyorsan 8 van? gigabyte RAM-mal. De mit csinál? Amúgy 2, de tök mindegy. De nem már! Mit csináltál? Lásd már ezt a lábát itt. Az meg hogy csináltad? 26 vason van. Én itt Most vagyok. elvitek 28. Ide. Ez hogy csináltad? És miért tettek ki a fákra? Az a legfontosabb. Mert valaki ilyen lábamedencét csinál. Miért basszus. tettek ki? Nagyon keményen meg. De ne csaljál legalább. Mondtad, hogy ez az utolsó csalás, de mit csinálsz? Lehet, hogy a mob generálta. Én mivel idegellek? Mert ezen a... Az Hogyan? ugye nyom a vas, amit én találok? Senki. Csak még. Hát, menj a szilológushoz. Csak. Jó, igaz. De mit csinálsz? Lóni, nem forgatok videót, csá. Lol. Azt És hiszem, most kábeszta. Azt hiszem Annál kábesztan lett visszacicai belőle. de van benne pár obszidián is. De mit csinálsz egy videóban? Nem. Talán nem tudod, hogy kell videózni. Hol? És tényleg nincs. Mondjuk fogjuk rá, hogy én találok vasat, akkor te ezt ellopod, neked pedig nekem olyan nagy lapot darab a vas, kéne mint tag leüteni, vagyok, ami- te meg vagy ad, mint te kiveszel simán 400-ot. De nekem Gyere vissza. egy végtelen. De nekem Van elég fákjánk, hallod? Gyere már utána, hol vagy ma? 43 vasom van. Pró vagyok. Gyere már ide, itt Nem annyira Harcos? igazán. mennyibe. Kérsz 64 fákját? Találtam neked vasat. Harcos, vedd már fel, ott van 64 Én fákja. meg aranyat. Gyere már. Most te most mit Még nem csinálsz? találtam aranyat, én is találtam vasat. Ás ki azt te. Jó, és odaadom. De még nem is kell lába. Nem kell nekem. Ezt nevezhettük hackerje. Együtt összedob. Na, Júj! Még kell víz. Jó lenne most találni egy dungeon. Mindig kell víz. Csak vigyázni kell, ma Minecraftban a kívánságok valóra válnak. Persze nem mindegyik. Direkt Az- arra csináltam. Majdnem olyan, mint egy Megint kipparác, laggolsz? mert csak itt hiányzik. ja. Ez helyér. Mindjárt felfedezzük teljesen a bányát. Csak az Enderman-t itt találom. Gyere már, dobok, várjatok, írtok Skype-on, mindjárt vissza. Miért te szereted az Enderman-t? Én nevetsz ennyire. Ilyen dönmen. Nekem a Creeper a Na, legkedveltebb mobom, ugye tudod, nem a Enderman. hallod, kell neked fákja? Nem Enderman. az előbb is Bánz! kérdezted, de nemet mond. Akkor... Jó, de jössz velem bányászni, vagy itt hagylak? Hagyjál így. Jós, gyerek, most pofázál. Valahogy De most miért nem jössz Apád be? meg. konfigolni ezt a szart. For you. Mennyi Most vas van A itt? videó nem a konfigurálásról szól, hanem a túlélésről, gyere már. Itt meg mennyi Több vas van. Segítsél már, csomó mindent láttam ott Mi, lent. mit Tele van találtad, vassal, gyémántot? aranyjal, meg mindent. Én meg ugrálok egy hegyen. Jó. föl. Valóban akkor semmi mehetünk hamarosan a Netherbe. Mondom, feljutok mindent. Vagy nem hamar? Obszidián. Basszus kulcs, hülye klipperak. Hát jó van, mindenki Szeretem a klippet, csak azt nem szeretem benne, hogy minden szétrobbant, hogy ezt. Ja. Találtam vasatóját. Nekem is a legkedveltem mogom, Belement a de az kezembe. Enderman legutáltabb. Belement a kezembe a fájdalom. Milyen kritikus. Belenézel a szemébe, az kinyílt arra. Szó szerint kinyílt. Izé. Hát te nézd bele! Ne nézz oda, mert Egyszerű kérdés, egyszerű válasz. Szavasz. Na nézz oda, Tudom, ne hogy nézz a elkapaszom, fénybe. mit akar. jó, mert Sötétség. befos a pufádba. És megdörülsz. Blue csúcs. Ja, bluetooth.
Találtam. Nézzük szépen, mennyi vas ez. Hú, egy kicsit majd kell hozzá sok szén. Akár sok szenet is. Ez tényleg egy most benne. Mennyi szén? De nem ásom ki. Hát, hány vasat szedtem össze? Várjál, olyan 80-at. Én 11-et, és látom a neved. Elmentél a szenek Hány? mellett. Ott voltak a szenek. Mindegy, ennyi elég. 20 darab, csak elég. Gyere vissza. Ott is fedeztem fel egy másik részt, és ott is volt. Jó, elmegyek a cuccomért a zénkba. Most egyébként merre vagyok? Várjál. Az most nem tudom, merre van a kiút, de nagy. Beszarás. Amikor mehetünk tovább, inkább akkor nem menjünk vissza. Mehetünk tovább. Beszarás. Nem, be van szárva. Kaja és 16 sőt burgonyát hoztam, csak el akartam volna az egészet, de azt mondja, akkor meg sem. Nem sok tovább, várja. Keresek valami barlangot. Már nem biztos, hogy itt van. Lassan el kéne hagynunk a kuckónkat. Az a baj. Herobrine készül minket megtámadni. Én azért már elmennék a Netherbe, hallod. Van vascsákányod? Nincs. Gyémánt? Nincs. Van gyémántod? Nincs. De azt mondtad, hogy szedték a hazát. Elvette az Enderman, mikor leesett, amikor kiütöttem a izét. Persze fogod az Endermanre. Igen, elvitte. Itt nincs az semmi Enderman-t. esze. Nem áll! Mindig ő viszi, igaz? Tizéves! Úristen! Ne! Megtámadott egy 10 éves zombi! Kis zombi. Ja, Júj, de miért nem ölöd meg? Hol támadott meg? Gyerek, oda megyek. úristen, az 10 éves! Ne! Nem már! Baszki! Hol támadott meg? Tépézlek, jó? Jó van, na megölöm. TP! Itt a 10 Menj éves! előrem! 10 év, menj innen! Ez nem 10 éves, ez ott. Itt egy nagy zombi. Most te hogy jutottál ki? Na, itt van a házunk. Kész a gyűjjönből? Hülye? Milyenek a creeper. Kell nekünk puskapor. Majd 3 van nagyon. Nézzétek, ilyen szar házunk van. Ki akarna egy ilyen szart? Nem? Ja, Igen? Ilyen szart, én 100-szor jobbat építek. Milyen creeperek van? 5-en vannak. Creeper, ne! Már! Ja, Majdnem megad, mi? ja. Még jó, hogy És most mehetünk vissza. felvettem előtte a Én most- szetet. Hé, az én páncélom, adod ide? Menjünk, most visszamegyünk a bányába. És akkor te kiengedem ezt a hülye vizemben meg. Gyere csak! Hol van? Nem fog majd úgy fog. Ja, Itt vagyok. Elvettem a vizet. Vödörbe. most merre? Válasszunk egy utat, és együtt menjünk. Mert, Csontit hallok. Ott egy Csonti! Jön a Csonti, menjünk! Jön Csontiget. Ebbe a lyukba majd be is költözhetnénk szerintem.
De várj, itt menjünk itt tovább. Menj nem. Kásnom. Mit látnak szemeim? Titkos bánya. Re. Itt valaki járt. Kiesett egy vasat, ássad. Valaki járt, várjál. De most videózok egy 5 perc és megyek. Hová kell menned? Krumplit pucolni. Krumplit pucolni. De katonák. Nekem soha nem kell. Na jó, nagyon segítek. De akkor nem azt mondja, segíts krumplit pucolni, segíts, én takarító vagyok. Hát ja, kb. Na gyere egy kicsit. Nincs csákim. Milyen feje ez? Pilóta feje. De tökéletes vagyok én. Blucsucs. Na menjünk. Gyere. Blucsucs. Vissza, az már jó lesz lakóhelynek. Föl kell fedezni még többet a bányáról. Na, merre menjünk? Te lesz az ásó. Na, merre menjünk? Na, harcolni is fogsz. Zombi! Ssst, bukd le! Észrevett! Ugye nem 10 éves. De, lehet. Na, nem 10 éves. Nagy zombi. Ott van! Jön! Hová mentél? Ja? Harcoljunk! Vigyázz, skeleton itt lent! Az enyém. Mit csinál? Miért rám mutat? Itt a láva, jel! Láva! Láva! Láva közelében már gyémánt van. Basszus, de jó. Várjál, ne üss ki. Nézd, min van? 100 anyagot kiéget. Ugye milyen jó? Gyere. És még hozzá világosságot, jó, azt nem ad. Akkor kijöntem, de... Kijutottunk. Állj meg, mert én most jövök. Mindegyiket kiki. Na, gyere másik irányba, itt nincs semmi, gyere. Válasszunk még egy irányt is vissza. Hát, ha találunk még lábát. Gyere ide föl, majd ezt később, ezt fedezzük akkor inkább föl, gyere. Ezt itt. Itt nincs semmi. Még van nyugi csomó fákjám, gyere. Itt sincs semmi. Vagy lehet, hogy van, nem tudom. Itt van egy csomó vas kiásod. Te oda le. Könnyen. Baszki. Pók hangot hallok. Mérgezett pók! Mindjárt megyek. Itt egy 10 éves zombi, segíts! Nekem nincs. Csak pókot hallok. Gyere már. Hallod? Itt van! Segíts! Vigyázz! Szép. Ez meg mi? Magától nem került ide cobblestone, az biztos. Valaki. Itt jártunk az előbb. Várjál, mert találtam egy csomó vasat. Itt jártunk az előbb. Állj már meg, mert ott a vas is még, meg amit most bányáztam. Nézd körbe, nagyon jól, előre megyek. Fel van fedezve. Itt is van vas, de én nem tudom kiásni. Adhatok neked egy kis lávát? Ja. Ide lerakom, jó? És meghalsz, nem baj? Elegeti a cuccaidat. Nem baj? Akkor nem Szia. kell. Nem kell.
Na gyere, várja. Akkor még van egy 5 percem és húzok. Jó. Várj, zabálok. Kérsz kaját? Aha, Kérsz? igen. Meg eszek pókszemet előbb. Ugye milyen Pókszem? Jó. gusztustú vagyok? Malac vagy inkább egy gusztustán állok. Csak vicceltem. Ugye? Áj, basszus, hogy ezzel kezd szétvernem. Később fogok csinálni, csak most nem állok le egy óráig. De te elhúzol a... Basszus! Mi van így? Gyere már ide! Ez ugye nem dungeon. Frissed szét? Nem. Nem. Itt laktunk régen, emlékszel? Aha. Itt van chest. Hazajutottunk. Hazajutottunk, de most építsük be, és égessük ki a vasat. Következő részben folytatjuk, és a Netherbe akarunk eljutni. Sziasztok! Még nem sziasztok. Jó van, akkor nem, de... Dráma. Várják, égettem a sok vas. Adok neked is még égetni. 13. Menjünk be. Mit csinálsz? Kordol a karda. I need this to squain a London, fucking lord. We and eight a little. Mondom én neked inkább. Mert abból baj lesz. Baj lesz. Baj. Én nem jutnom be a zombikat, biztos. Kéne csinálni egy képet. Csak keres egy gyapjút. Minek kell nekem föld? Hú, de utálom a földet. Menj innen! Ez a növény. Fölvette. Fölvette. Hallod, van egy rácsom. Bezárhatlak, börtön, figyelj! Most szabadulj ki! Beragadt! Ezt le kéne izélni. Most szabadulj ki! Várjál, ki lehet is szabadulni? Igen. Adnál nekem egy kopát? Akkor szabadulj ki! Jaj, csak fogsz! Nincs kapám. Pedig kéne. Berakom a chestbe a lávát, de csak vészesedbe szabad kiégetni, jó? Tényleg a láva milyen gyorsan éget? Ugyanúgy, mint a szél. De az minden anyagot kiéget, nem? Hallod, emeraldot kéne találni, nem? Most megint mit csinálsz? Már megint bányászol meg. Igen, mondjad, mit kell lefordítani. Mi van? Nem lehet, hol... Ez. Reszub. Milyen reszub? Fejed. Írd be netre. Azt se lehet érteni, mit mondasz. Azt se lehet érteni, mit mondasz. Hogyan fordítsam? Mondd nekem. Na, sietsen meg ők. And fucking lord. Itt akarom termeszteni majd a rózsáimat. Kéne egy kapa, mi? Csinálj kapát. Na, én megyek, srácok.
Szevasz Ádám. Csá mindenkinek. Következő videóban mindent megtudhattok. Igaz? De ezért vagy. Nézd meg a nézőséget, Farid. Farid. Felraktad már YouTube-ra? Igen. Sziasztok! Reméljük eljuttunk a nördörig. Ebbe azzal segített, lájkoltok, feliratkoztok és támogattok pénzzel tőlem. És árulunk Minecraftos pólót. Nem árulunk egyelőre, de majd fogunk árulni. Supercraftos nem árulunk egyelőre. Hagyjam már, nyugodjam. Ja, addig is csá mindenkinek. Ja, kommenteket írtak jókat, és megosszátok, akkor is segítettek még. Meg Facebookon vagy. Nem begyütögetlek? Na, én megyek, császtok, megdoblak 3. Ne, de mit csinálsz? Következő részben folytatjuk, császtok. Lejöttem Minecraftról már. A következő részben föltettek kérdéseket a videó alá, és azokra fogunk válaszolni nektek. Addig is sziasztok! A Skype-on fogunk válaszolni nektek. Addig is csá mindenkinek! Na, rakd le tényleg, én lerakom, csá!